Sebesen ügetnek a lovak, mozgásra, kocogásra, futásra születtek. Csácsánka szép lassan tört fel az élre. Hosszan kinyújtott nyakával szakította át a képzeletbeli célszalagot. Trka je bila izuzetno teška, obzirom da sam sve vreme išao treći s polja, mnogo okolo. Trka je, mislim, bila vrlo interesantna jer je dosta dobrih konja ujednačenih, staza je idealna, tako da je trka bila izuzetno fair, što je najbitnije, da su uslovi za organizaciju bili dobri i imao sam malo više sreće. Kincsemdíjjal könnyen vette az iramot, szinte kézből, mondta a hajtó Szőke Róbert. Meg is nyertik a második futamot. Kivárásra hajtottam a lovat, úgyhogy az utolsó 600 méteren elindítottam, és elég jó sikerült, úgyhogy kisebb-nagyobb szerencsével. Pálya nem épp a legalkalmasabb, most egy kicsit sáros, ugye az esők véget. A Bácska egyike a legrégebbi lovaskluboknak az országban. 1921-ben alapították. Jelenleg mintegy 200 tagja van. Számos tornát tartanak minden évben, emellett sport, rekreációs és terápiás lovaglást is szerveznek. Popularnost konjičkog sporta je dosta velika i pogotovo svi smatraju da je centar kasačkog sporta Subotica sa svojom okolinom. Znači imate hipodrome i u Čantaviru, imate u Bajmoku, imate Alekse Šantiću, imate u Pačiru, to je ono što je najbliže ovde. Ali ovo je kao centar i mi smo, imamo stazu A klase, sada je trenutno najbolja u državi. Ma 8 ügető futamot tartottak a Szabadkai lóversenypályán. Mintegy 80 lovat neveztek be. A verseny összdíjazása 620 000 dinár volt.